emlékműnek a helye. És rajta voltak az elesett hősöknek a nevei is. Ezeknek megvan a pontos névsorok is egyébként. Itt ismét... Újságcikk 1922-ből. Nepomuki Szent János szobra volt a Malomnál is, ezt orosz katonák ledöntötték, és a sorsáról nem tud Ez pedig a légionárius emlékmű a Szokolnál. Igen, ezt meg 38-ban döntötték le. Igen, na most itt a visszavágás, ugye a csehek ledöntötték a Kossuth szobrot, a magyar idők pedig ledöntötték ezt a legionárius emlékművet, amik a Szokol előtt állt. Szintén kár. Mostan az Ártézi kút. Nagyon szép, jellegzetes kút volt ez Újvárba, és folyt állandóan. Jellegzetes réz kifolyón, ma, ahogy legutóbb láttuk, ma elapadt, egyik se önti a vizet. Itt pedig a vásárközpontban lévő díszkút, erről is említést tettem, hogy megrongálták a bronz alkatrészeit, letördelték sajnos. Ez a sorsa a bronznak, és eladják. Felszabadulás Na most a török alóli felszabbadulási emlékmű, ez Berec nevű komáromi szobrászművésznek alkotása, 934-ben avatták. A kereszténységnek... 35-ben. 35-ben, igen, kijavítom. 250-es évfordulóra. Itt az Ártézi kúton, meg mindig jellegzetes medencéi voltak ott. Ez szerencsére, ez is romtelepen volt, Ócskavas telepen, de... A tetején még lámpa is tetején volt. Még régen lámpa is volt. Nemzeti szálló tetején. Most itt a régi Kaszinó nemzeti szálló legtetején állt egy ilyen allegorikus női szobor. Ezt mikor lebontották, nem bomba találat érte, hanem statikailag gyenge volt, lebontották, és a szobor valakinek a tulajdonába került, és az is lehet, hogy még megvan valahol. Most jön a Bernolák szobor. Bernolák szobrot Posztvisi nevű szobrász készítette. Ennek is kalandos a sorsa. A város főterén állították fel, a magyar időkben lebontották, elvitték Zsolnára, akkor háború után ismét visszahozták, felállították a főtéren, de más talapzattal. És aztán megint visszakerült a Bernolák térre, szerintünk is a legméltóbb hely, hiszen ott van eltemetve, bár sírját nem tudjuk pontosan, ott van a Bernolák kápolna, és a tér is az ő nevét viseli. De újabban megint vissza akarják hozni a főtérre. Itt még mindig Bernolák, ez városunk szobrászművészének, Csicsátkának a Boldog Család nevezetű szobra, ott a vasút előtti téren, akkor itt ennek is szomorú sorsa volt a Korzón egy szökőkút, Napozó nő címmel Csicsátka Ottónak ilyen remezekből hajlított szobra, de elvitte, a teret rendezték ott, illetve a vendégő reméljük, hogy visszakerül. Valószínűleg a Korzót rendezik és visszakerül. A városháza a falán van két nagy dombormű, ez természetesen áll még mai napig is. És kevés ember látja, hogy a vasúton az első vágánnál, ami nehezebben megközelíthető, állítólag Csicsátkának a szobra. Bár ez nem figuratív dolog, ő nem igen csinált ilyesmiket. Akkor a Békeházon, amit 951-ben avattak, ott van, szépen látható ma is, a családszobra. Akkor mindig mondd, hogy mi. Jaj, mondom. Ez pedig a... Hát tudom. Most ez a főtéren álló, ugyancsak Melis Győrnek az alkotása, a győzelem. Bár a szovjet
emlékműnek emlegetik, de voltak éppen egy sportszobor, a befutó atlétákat ábrázolja, nincs politikai tartalma különösebb. Akkor aztán elvétve itt-ott látható szoborok, amik mellett a hétköznapi ember Ez a víztorony előtt, ez is egy szép. Ez a víztorony előtt álló fürdőzőnő egy anya gyerekével, most itt igen jól látható. Szilágyi Tibor alkotás is van. Na ez két érdekes szobor. Ez is két érdekes szobor, ez pedig a Nyitra-úton ipariskolának a kertjében látható. De a közönség számára hát nem igen észlelhető. Aztán üzleten egy óriási emlékmű, egy dombormű, élelmiszerüzleten. Akkor kiadtak külön ilyen levelezőlapokat is. Ez pedig a kórház előtt, az új kórház Ez pedig a kórház előtt ilyen földgömb mintájú alakokkal körülvett szobor. Akkor a Válhoztal előtt... Ez pedig a házasságkötőterem. Ugye a Válhoztal előtt. Az? Nem a Válhoztal, hanem a Vunár. A Vunár előtt, igen. Ez pedig családnak a szobra, itt a Nábrezsnán, Farár nevű szobrászrész alkotása. Szép helyen van, ilyen gyepes, zöld környezetben, de még a gyerekek lassan föl is másznak oda időnként. Akkor a házasságkötőteremben, és itt egy patikában, de nem a farkas patikában, pedig eredetileg ott állt az Aranyoroszlán szobor. Ennek is kalandos útja volt, hogy eredeti Pozsonyba került, aztán már követhetetlen az útja. Ez pedig a Kasság-szobor. Na most itt a Kasság-szobor, ez pedig Borsos Miklós szobrászművésznek az alkotása, és ő ajándékozta tulajdonképpen Újvárnak. A leleplezés alkalmából sokan voltak itt, és időnként megkoszorúzzák. Jellegzetes újvári személyek, Holotagyuszi Ruzsica Lajos, az ő érdeme, hogy ezt kieszközölte, hogy ide kerüljön Újvárba. Szőke Pista. Ezek is. És ilyen fafaragványok a Mier moziba láthatók. Több is van ott, nem is vettem fel mindegyiket fényképpel. Most aztán ilyen játékeszközök, mert ez is ide tartozik a szobrokhoz, hiszen a szobrászművész tervezi ezeket. Sajnos nagyon megrongálják őket, meg mint fa, vagy megcsonkítják, vagy földgyújtják sokszor, olyan is van. Tehát vannak ilyen kis szökőkutak, Kliszki nevű szobrászművész alkotása, itt a Tajuszki utcán is. Akkor, ez a két szép szobor. Akkor sok, nem is hogy sok, de néhány szobor rejtőzik kertekben, amit mi azelőtt szolgalmasan fölkutattunk. De itt érdekes a városkútja, ami azelőtt... Akkor itt látjuk a városkútja, ahol azelőtt valóban egy igazi kút, de ez eredetileg is itt áll. Mert hiszen a kutat, ilyen kutat nem szokták változtatni, de most is rácsot, dekoratív rácsot tettek fölé, és meg van jelölve, de érdemes lenne magát a kutat is odaállítani, rekonstruálni. Akkor itt érdekes két szobor, ha valakinek mutatjuk, nem is hiszi el, hogy Újvárban van. Pedig ez egy allegorikus lanttal lévő szobor, női szobor. Elég nagy mind a kettő, embernagyságúnál nagyobb is. Mind a kettő megvan két különböző helyen. Nem tudjuk pontosan milyen célt szolgált, hogy pont a zenét emelték ki. És az sem, hogy kialkotása. Ott volt Zuzák-háznak a helyen, ami tanítóképző, és bíróság is volt valaha. Ugyancsak kertek a mélyén rejtőző szép kis szobor, takarékosság. Egy női alak pénzt dob egy persejbe.
akkor ez a nyugdíjasoknak a házának az udvarán látható, Tóth doktornak a volt háza. Nem tudom, ott van-e, de megközelíthetetlen. És tovább menve. Kertben lévő szobrocska. Na most itt ugye én kipécéztem még a gicseknek mondott törpéket is, de hát ez is hozzátartozik a városnak a képéhez, hogy mik vannak. Ez egy érdekes. Itt egy törpe, Esernyő. itt esernyővel két kislány, vagy egy kisfiú, kislány, de esernyőt ellopta, aztán már én rekonstruáltam oda a képen. Az is rajta legyen. Igen. Na most következnek Most a lámpák. régi lámpák, amik Újváron voltak. Álló lámpák is voltak, és falikkarok is. Sajnos ezekből van egy sincs, meg itt van a falikkar. Persze gázlámpák voltak. És a gázgyújtogató esténként járta ugye az utcákat, meggyújtotta, és aztán még elototta. Igen. No mostan tovább menve, mert említés esett a Tatárik szoborról, ami a strandon látható. Érdekes, hogy a Tatárik bácsiról a legutolsó fényképe alapján készítette ezt a szobrászművész. Jellegzetes pózban. Ez az avatása. És neki mindene volt a strand. Itt aztán az avatása, és még Tatárik tanítónak a veje is itt van, polgármester, Besei László, azóta meghalt, mintha ott ülnének mindjárt élőben, és a szobrászművész is ott van. Itt aztán megint csak, ahogy említettem, a sasvári zarándokoknak a szobra, amit szépen kialakítottak, ott a Nyitraútnak az elején új kerítést kapott, szép felirata is van. A sasvári zarándokok gyalog, vonaton is mentek, és eléjük vonultak a városból zászlókkal, és úgy fogadták őket. Ez pedig a húsüzem előtt való bika, de már az is eltűnt. A húsüzem előtt volt egy bika szobor, de hogy milyen sorsa jutott, nem tudom, mert már nincs ott. Ezek a török vasák is eltűntek a török vasa szobor, ezek is fa szobrászművészeknek a alkotásai. Itt még látható, igen, ledöntötték, sőt, fölgyújtották, és el is hurcolták máshova. Már megrongálva persze. Ezek is. Még itt is a játékszereknél tartunk két kéz a mai sportcsarnok előtt. Ez jelképezi a nap fényt, ugye, hogy segít két kéz alatt a jövő felé törekednek. Ez a Majzon téren, a Majzon szobornak a leleplezése, a Bernolák emléktábla avatása 1991-ben. Igen. Ez a templomnak az oldalán, igen. Akkor itt a Szerencseszökőkút, Szilágyi Tibor. Szerencseszökőkút. Szerintem, de mások szerint is szerencsétlen helyen van, mert a templom elől nem illik Szökőkút, hanem zöld övezetbe, és csupa kő ott minden, nem is Szökőkút, hanem csak csordogál. Most tovább. Ezek kutak? Ezek kutak, ez Liszki szobrászművésznek az alkotása, aztán itt ez is eltűnt, nem tudom hova lett, a volt Pálta az előtt állt. Akkor itt régi utcatáblák, annyival is érdekes, hogy mennyiszer változtatta a nevét. Például volt Tököli utca, Tököli utca, Zamenhof utca, Tajuszki utca, Árpád utca is volt, Ince Pápa tér, sokan már se tudják, hol volt. Na itt vannak, most az emléktáblák jönnek. Itt a Rákóczi emléktábla, ami a járásbírósági palota falán állt, ezt is összetörték. Itt látható még. Most aki a főtéren jár, a Szent Háromság szobor előtt mindjárt feltűnik neki egy bronz emléktábla építve a kövezetbe,
OL felirattal, ez tulajdonképpen Ocskai László emlékére készült, akit 1710-ben mint árulót lefejeztek. Itt ez Horota Gyula barátunknak az érdem, hogy ő tervezte és öntette Bajcson. És itt pedig visszatérünk a Rákóczi emléktáblának a töredéke, ami a Rákóczi említett Rákóczi emléktábla töredéke, még ez meg is van, szerencsére. De ez pedig Budapesten van ez a... Most itt, ez is érdekesség, hogy Budapesten is van egy, nem csak Érsekújvárt, hanem a felvidéki városokat megörökítő kerámia mozaik, Gádor Istvánnak, és még valami más, kinek volt a neve? Először Kerámia Károly körúton, Pekári és Gádor. Pekári és Gádor alkotása, szép, színes, igen. Csak hát ott nincs a közönség előtte be van zárva. Most egy újabb fejezet itt, az Újvár keresztjei. Ez Tai János szépen összegyűjtötte, le is írta, kb. 20 volt belőlük. Nem mindegyik művészi alkotás, de jellegzetesen újvári. Itt például ezért kár a Papaga temetőjéről, ami